4K24. Írjátok meg, ez a szebb, ez a 24 FPS, vagy az előző videóban 30. Nyilván 60 jobb, mert jobb az áttetszősége, de akkor is. Ez HDR-es videó. Ugye alapból, és jobbnak kell legyen. Megírjátok meg a minőséget, hogy milyen. És akkor lesznek vlogok is. Egyre sűrűbben majd. Úgyhogy írjátok meg, légy szíves.